Na akkor, halli mindenki, ez egy új bemutató videó lenne, ez most egy magyar szerver, és hát PvP, PVMS, Kingdoms 2 a neve, linket megkapjátok a videó alatt, és ott lesz videó alatt a link a szerverről. Na, akkor kezdjünk is bele. 50-es, hát hozok be egy új karit, aztán azzal mutogatom a dolgokat. Ezzel. Csak egy fél perc. Mondjuk, ez gyors. Ezt megteszi. Elnézést, hogy most hozom be a karaktert, csak nem tudom. Ez most így jobb, hogyha már egyszer bemutató, akkor egyes karival és 50-es, mert ugye 50-esen kezdünk. Ami a szerveren 105-ös a max LV, még vagy az is marad, arról még nem tudok mit mondani. Sésnek nem mondható, vagyis minimálisan sés, de a sézzel is akkor nagyon olcsó az egész dolog, de hát szerintem sé nélkül elértem itt a elvileg top 3 vagy top 4 vari szerepét. Hát akkor a boltok. Igen, PvP pontokat kaphatsz PvP-ből. Szóval 2 ad egy megölt ember. A boltok, csatakardot 3 szinten keresztül lehet húzni, meg ezeket a 65-ös fegyvereket. Nem akarom megmutatni, mert épp nem hoztam. Hoppá, nincs elég, jó? Igen. Ilyen 30-as fegyverek. SD3-ba kell, itt kell beváltani a pontokat, amiket ugye az emberekből. Igen, 105-ig kell fejlődni SD3-ba. Ugye. Kingbe. Az lényegtelen. Itt ennél a Heuk-Jongnál, vagy mit tudom én. Ugye vannak a felszerelések, nyaklánc, meg a többi, most nem akarom megmutatni, hogyha feljöttek, hogy ismernézitek. Pajzsot is lehet húzni, mert van biológus küldetésrendszer is, ami szerintem rohadt jó. Csak ugye sokan nem csinálják meg, mert nem tudják miket ad, de amúgy szerintem érdemes megcsinálni. Jó, egy kicsit drága, de hamar összejön a zsé, meg oxon is lehet azért szerezni új cuccokat, meg mondjuk ha kedvesek az adminok és a GM-ek, akkor még rögöt is kapsz részvételi díjként. Ugye itt az ércek, az optoló, optadó, stb. Ennél a hajakat lehet venni, ha jól tudom, igen. Hát megmutatom ezt is. Ennél így a hajakat. A vegyi az ilyen. Jó drágák a gyöngyök, de viszont gyöngy kell, mert ugye a halszálka meg a kagyló, hogy tovább húzz egy 54-es cuccot, mármint nyaki, karos, füles. Meg ugye a 60-as sapi, főnéztük, na most hadd nem mondjam, úgyis tudjátok. Hát igen, van benne pet rendszer. Ezt is megmutatom, ha megtalálom, mert annyira nem vagyok jártosan. Igen, itt van. Ugye veszek mindegyikből egyet. Végül is a bónuszok azok ugyanazok, csak máshogy néznek ki. Vagy nem? De ugyanazokat a bónuszokat adja, úgyhogy lényegtelen. Így néznek ki. Na mindegy, mehetünk tovább. Kosztümök. Ugye akkor ezek is benn vannak. Akkor a lovat is lehet húzni. De szerintem az minek, ott a mount. És itt ugye a kövek, ami kövvel kapcsolatos dolog. Hát így a szerverről nem tudom, elég sokan vagyunk, nem tudom mióta nyílt meg, de elég sokan vagyunk, főleg így mostanában. Talán most nyílt meg a szerver nemrég. Igen,
nemrég nyílt meg. Hát mit nem mutattam még meg? A shoppokat, azokat nem mutattam. Ugye a P, még mielőtt azzal, mielőtt azt kérdeznétek, hogy hol lehet P-skill, meg ilyenek, itt ez a kő, ez full P-t ad. Ugye, amelyiket akarod, mint testet akarsz, akkor itt vannak a skillek. De hát azért vegyétek fel itt ezt a hülyeséget, ne egyből a kővel. Nem tudom, igazából mindegy, lényeget nem változtat. És akkor szerintem nincsen több mondani valóm a szerverről. Hát gyertek sokan. De igen, fix optok vannak, azaz nincsenek bent ugye az olyan optok, hogy 6%-kal, hanem egyből belerakja a 15%-ot, stb. 6-7 optról annyit tudok elmondani, hogy ugye cast, ereni meg cast def nincs, csak ugye ezek a mob 50 támadó, TP, erő, ügyesség, hülyeségek. Ami szerintem jó, mert így ugye nem az van, mint a többi PvP szerveren, hogy csak ilyen vágos skillekkel sebzitek egymást, hanem itt rendesen lehet gyepálni mindenkit skill-el, minden skill hat. Hát folytonos eventek vannak a szerveren. Azt hiszem 8 órától mindig, vagy nem tudom, hogy 8 órától de akkor látom mindig kiírva, vagy kiírják, hogy 8-kor, nem tudom milyen event lesz, na mindegy. Igen, hát megéri feljönni a szerverbe. Szerintem még így az elején sokan gyertek, hogy eventeken lehet ugye új cuccokat szerezni, aztán ugye a későbbiekben majd úgyse lehet, vagy nem tudom. Mindegy, érdemes elkezdeni szerintem. Én el vagyok. Ha kerestek, akkor majd leírom a videó alá a nevem, ha van valami kérés, vagy segítenem kell valamiben. Hát ez ilyen rög meg a cucc kérgetéssel hanyagoljatok. Én se úgy jöttem fel, hogy adjatok cuccot. Nem nehéz megcsinálni a cuccokat, nap alatt meg lehet. És hát akkor szerintem ennyi lenne. És gyertek minél többen. Halli mindenki.